1991. december 14. Sepsiszentgyörgy, Székely Mikó kollégium díszterme. A jelenlevő pedagógusok, megyei küldöttek 84-en megalakítják a Romániai Magyar Pedagógusok Szövetségét. A tagok 1545 romániai oktatási intézményben, óvodától az egyetemekig, 200 000 erdélyi magyar fiatalt nevelnek, területileg átölelik a déli bánságtól az északi Máramaroson át a keleti gyimeseket, a mai magyar köztársaságnál nagyobb területen fejtik ki semmi mással nem pótolható munkájukat. A nemes cél pedig a romániai magyar tannyelvű oktatás minőségi fejlesztése, továbbképzési rendszerének működtetése, az erdélyi magyar pedagógusok képviselete, részvétel a Kárpát-medencei magyar pedagógiai továbbképzésben. A cél az erdélyi magyar jövő, magas színvonalon fölkészíteni a fiatalokat az erdélyi magyar élet holnapjának biztosítására. Tekintsük át a szövetség elmúlt 15 évét az építő pilléreken keresztül a folyamatosan fejlesztett területi oktatási központok, a tudományos tanács, az erdélyi tankönyvtanács munkáján keresztül, belepillantva a Bólyai Nyári Akadémia legutóbbi rendezvényével a továbbképzések rendszerébe is. Óta ebbe a háromszobás, eredetileg tömbház lakásnak készült helységben az IS közalapítvány segítségével sikerült ezt 1999-ben megvásárolni, és fokozatosan egész a napjainkig, sőt még most is alakulóban van, berendezni. Ez tulajdonképpen 80 négyzetméter alapterületű. Igyekeztünk minden kis helyet úgy kihasználni, hogy az oktatási központ céljainak megfelelően. A Romániai Magyar Pedagógusok Szövetsége 4 oktatási központjának a megalakulásukkor már egy bizonyos területi lefedést osztottak ki, vagy osztottunk ki. Így a Párcium oktatási központ a tágabb értelemben, vagy mondhatnám azt, hogy a 21. század Párciumát fedi le, vagyis a három párciumi, kimondott párciumi megyén kívül Máramaros, Szatmár, Bihar, a Bánát is hozzátartozik, Arad és Temes megye. Közel 3000 könyvvel rendelkezik a központ. Ezek a 3000, azt tulajdonképpen 1500-nak felel meg, hiszen dupla példányban vannak meg ezek a könyvek. Ehhez kapcsolódnak a folyóiratok is, közel 40 folyóirat. Ezek mind magyarországi folyóiratok, amit eddig az elmúlt 2 évig az Országos Pedagógiai Könyvtár támogatásával sikerült beszereznünk. 2 év óta pedig az Egri Eszterházi Főiskola, illetve annak a gyakorlóiskolájának a támogatásával kapjuk meg ezeket. Óriási sikerük van, hiszen a kollégák ezen keresztül tudnak lépést tartani az anyaországi, de hát egy kis nagy képviséggel állítanám azt is, hogy legalábbis magyar nyelven az európai oktatással. Közel 1000 tematikus videókazettával találkozunk, ugye, a tantár szerkezetnek megfelelően vannak ezek csoportosítva. Ezeket a kazettákat egyrészt támogatásként kaptuk a Duna Televíziótól, a Külügyminisztériumtól, a Televideo kazettákat előállító vállalattól, illetve a mi összeállításaink. Ezek főleg a médiákból felvett anyagok, adaptálva, egy helyre gyűjtve kazettánként, adaptálva a romániai oktatási programoknak megfelelően. Analóg rendszerben készült videokazettákhoz képest tovább lépést jelentett a szintén az IS közalapítvány támogatásával beszerzett digitális készülékeknek a
a használata. Ennek eredménye az a közel 100 digitális DVD film lemez, egyenként ugye 200 perces, amire az előbb felsorolt témakörökben került. Témakörökből oktatásban használatos filmek kerültek rögzítésre. Tovább lépve a második terem vagy szoba, szintén 22 négyzetméteres, erre azt mondtuk ugye, hogy ez az informatika és a média laboratórium. Hát ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy 8 munkaállomás, Pentium 4-es számítógép áll az érdeklődő kollégák rendelkezésére. Itt lehetőségük nyílik internetezni is. Ebben a szobában kapott helyet a videóvetítés, az írásvetítőnek a használata és a bemutatása. Mire használjuk ezeket? Inkább együttműködve előállítani olyan anyagokat, amit az óráikon használni tudnak. Tapasztalatból tudom mondani azt, hogy sajnos nagyon sok olyan kolléga van, akiknek komoly nehézséget jelent egy televíziókészülék összehangolása egy videó lejátszóval, egy videomagnóval. Ez irányú gyakorlati bemutatóink, az együttmunkálkodás a kollégákkal azt eredményező, hogy akik itt megfordulnak, azoknak már nem lesz problémájuk a gyerekek előtt. Úgy szintén kérésre, elsősorban olyan alkalmakkor, amikor a kollégáknak ugye fokozati dolgozatok, fokozati vizsgákra készülnek, és bemutató tanítást végeznek. Kérésükre összeállítunk rövid, megfelelő válogatás után videókazettákat, videóanyagokat, vagy DVD-n anyagokat, amit konkrétan az illető órára tudnak használni. A legkisebb szoba az tulajdonképpen a videolabor, illetve most már a DVD-k laborja. Ez a másik három központ irányában is hat, hiszen ezeket a kazettákat igényelik és másoljuk, vagy kölcsönözzük pontosabban a kollégák számára. Fiatal koromban megtanultam azt, hogy az újra érdemes odafigyelni. És valahogy együtt éltem a szemléltetés fejlesztésével, fejlődésével. Annak idején a diakép készítés, a diafilm vetítés, a húzogálás ki, be és a cerunai szallannak a művelésétől a digitális hang- és képrögzítésig hosszú az út, és én nagyon örülök, és erre büszke vagyok, hogy pont életemnek ebben a periódusában egybeesett a technikának, elsősorban ugye ennek a ilyen jellegű technikának a fejlődése. Ez 1993-ban alakult az Erdély Tankönyvtanács. 1993-ban még Romániában nem működött a tankönyvpiac, jóformán ma sem működik Magyarország értelemben. És volt egy állami kiadó, melynek Kolozsváron működött egy magyar szerkesztősége, kisebbségi szerkesztősége, akkor magyar és német nyelvű tankönyveket is adtak ki. Ezek a tankönyvek a magyar nyelv és irodalom és az ének-zene tankönyve kivételével, melyek saját tanterv szerint születtek, ezek kizárólag a román tankönyvek fordításai voltak. Jó magam ennek a szerkesztőségnek a tagja voltam, és akkor Péntek János professzorral, nyelvész professzorral beszéltünk arról, hogy szükség lenne
másfajta tankönyvekre. Tehát ebben az egy tankönyves rendszerben nagyon jó lenne, hogyha magyarul oktató pedagógusok, tanítók, tanárok is megírnák a saját tapasztalataik alapján a tankönyveiket. Ekkor alakult meg, tehát 93. szeptemberében rövid idő alatt létrehoztuk, és az első tankönyv pályázatra több mint 200 tanár és tanító jelentkezett, és könyveik mai napig is használatban vannak, az akkor megszületett munkák. Azután évente pályáztattunk, időközben felmerült annak a szükségessége is, hogy az egyre bővülő felsőoktatás, egyetemi oktatásnak egyetemi jegyzetekre van szüksége, és akkor a tankönyvtanács felvállalta az egyetemi jegyzetek szerkesztését is. Ma már több mint 100 egyetemi jegyzetet írhatunk be a katalógusokba. Közben 99-ben, mikor Romániában is már egy ilyen kicsit bővült a alternatív tankönyvekről kezdtek beszélni és pályáztatni a minisztériumban, és 2-3 tankönyv is megjelent egy-egy tantárból, akkor már a bukaresti tankönyvkiadó bezárta a magyar szerkesztőségét, és ekkor történt meg az a számunkra szerencsés lépés, hogy a Pedagógus Szövetség szaktestületévé válhattunk, és tovább dolgozhatunk a szerkesztőséggel együtt. Néha bővül a cél, ugyanis 99-től középiskolai, az állam már nem adott ki magyar nyelven középiskolai tankönyveket, ez az állami tankönyvkiadó, és a román tankönyvkiadók sem. Így a 2000-es évet az új tanterv szerint a középiskolák tankönyv nélkül kezdték, a magyar nyelven oktató tanároknak nem volt tankönyve, és ekkor kapta a feladatot a tankönyv tanács, hogy segítse egy kiadó létrehozását. 2000 tavaszán alakult meg az Ábel kiadó, beiktatott, bejegyzett kiadó, melynek a fő feladata, hogy a tankönyve kiadásával és az iskolából eljutatásával foglalkozzék, és 2002-3-ra már sikerült pótolnia annyira hiányokat, hogy igen széles választékát tudta kínálni a kiadó a középiskolás tankönyveknek is. A szerkesztők között pedig az az érdekes jelenség történt, hogy a fiatal szerkesztők, és ezek egyetemisták voltak, vagy egyetemre járó fiatal, igen jól képzett fiatalok voltak, ezek rendre elhagyták az országot, és ma lehet, hogy Magyarországon vagy nyugati országban dolgoznak. Tehát mindig egy-egy ilyen, át kellett esnünk egy ilyen válságon, mondhatnám én. Kisebbségi tankönyvkiadás sajátos helyzete, hogy mondok egy példát, szerkesztő szerkeszt művészet, építészet történetet, informatikát, műszaki tantárgyakat, közgazdasági egyetemi jegyzetet, matematikát, földrajzi történelmet, tehát mindent, amire szüksége van az Erdélyben magyarul tanulóknak, és amellett még minden olyan területet le kell fedni, és hála Istennek, hogy sikerült lefednünk, és erre külön büszkék vagyunk, ezeket a speciális oktatás területeit, mint a hallássérültek számára van ABC-s könyvünk, a diszlexiás gyermekek számára van fejlesztő ABC-s könyv. Született olyan ABC-s könyv is, melyet Horvátországban, vagy eljutott távolabb a nyugati régiókban is, a nem magyar iskolába járó kisdiákok használnak, a magyar nyelvtanítására használják az oktatók. És van még egy fontos dolog, ami mellett nem mehetünk el szó nélkül, ez a magiszter folyóirat. Az 1860-as, 70-es évektől Erdélyben több mint 72 pedagógiai folyóirat jött létre és került kiadásra egészen 1945-ig. Igen gazdag az erdélyi pedagógiai folyóirat tár. 45 után létezett egy Bukarestben kiadott tanügyi újság, majd 90 után létezik egy ilyen havilap még, amelyet Bukarestben kiadnak, de szakmai pedagógiai folyóirat nem létezett. Számunkra nagy öröm volt, mint a Pedagógus Szövetség felvállalta és létrehozta ezt a folyóiratot. Az első cél az volt, hogy a fiatal tanárok, egyetemi
oktatók, legyen, ahol közöljenek. Legyen egy olyan lap, ahol ők magyarul közölhetnek és szakmunkáikat bemutathassák. Kiderült viszont a folyamat indítása után, hogy sokkal több feladat vár ránk, hiszen nekünk nincs Erdélyben intézményes keretek között, de anélkül is igazán elenyésző az oktatás nevelés történetének a kutatása. Nincs iskolatörténet, nincs tankönyvtörténeti kutatás. Pedagógusokról, nagypedagógusainkról senki nem. Helyileg lehet, hogy vannak ilyen munkák. Tehát ezeket a munkákat mind meg kell, össze kell fogni, közölni kell belőlük valamit, és azokról a sajátos kérdésekről is kell közölni, melyek itt a kisebbségi létben a pedagógus, a tanító munkájával kapcsolatosak. Ezért érezzük nagyon fontosnak, hogy újra van, a 73. lenne ez az erdélyi magyar folyóiratok sorában, újra van ilyen folyóirat, és szeretnénk, ha ez már internetre is felkerülne, talán az idén ősszel vagy télen sikerül most. Milyen feladatokra szerveződött tulajdonképpen a központ? Mit tud fölvállalni? Hát nagyon sok mindent fel tud vállalni, amennyiben van erre igény, mert azon kívül, hogy állandó szolgáltatása, könyvtárnak a működtetése, a hangkazetták, a videókazetták, a CD-k, CD-romok, DVD-k kölcsönzése, és módszertani megbeszéléseknek ad helyet itt a központban, azon kívül azok az iskolák, ahol a videó nehezen elérhető a magyar tagozat számára. 20-25 fős csoportokban jönnek előzetes bejelentés alapján, és itt néznek meg történelmi vonatkozású, meg magyar vonatkozású filmeket. Azon kívül műhelybeszélgetéseket tartunk. És ami lényeg, hogy nem szűkül a tevékenységünk erre a két helyiségre, illetve egy harmadikra, ahol internetterem működik, hanem nagyon jó a kapcsolatunk az iskolákkal, tehát azoknak a termeit, dísztermeit használhatjuk, és tulajdonképpen a legsikeresebb tevékenységünknek én az évközi továbbképzéseket tartom. Ha egy picit lankad a képzési lehetőség, akkor az emberek kérdezik, hogy nem lesz már. Az utolsó alkalommal, tehát ebben a tanévben, november 1-e és 5-e között az Apácai Közalapítvány támogatásával, a Boros Botondék jóvoltából, mert bevontak minket is a pályázatukban, egy olyan továbbképzést szerveztünk, projektpedagógia, RVCT technikák, tanulási stratégiák tematikájában, amelyen 208-an vettek részt, és az átlag óraszám egy emberre eső 19 és valamennyi. 126 tanúsítványt tudtunk kiadni, mert ennyien több órán vettek részt, tehát 10 és 30 között. Az elérhető maximális óraszám 30 volt, de alternatív tevékenységek folytak, tehát összesen 50 órában dolgoztak az előadók. Mekkora területet ölel el a központ? Tulajdonképpen szolgáltatunk, és a szolgálatot vállaltuk fel elsősorban, tehát előfordul az, hogy Besztercéről vagy Szilágy megyéből szólnak, hogy szülőértekezletre kéne ilyen vagy olyan témájú anyag, és akkor mondom, hogy jó, összevagdosom, fénymásolom, faxolom, tehát megpróbálunk valóban segíteni a hozzánk tartozó megyéknek érdemben. Talán az is jellemző ránk, hogy ha előadót kérnek, akkor szerzünk, küldünk. Ha hívnak, megyünk, tehát nem számít, hogy milyenek a körülmények. Mire a legbüszkébb? Mire mondja azt, hogy ezt igazán örülök, hogy létrehozhattam, hogy megcsinálhattuk, hogy fontos volt, hogy kellett? Azt hiszem arra a családias hangulatra, ami uralkodik a munkatársak között, és ahogy fogadnak bennünket Kolozsvár nagyiskoláiban, de nem csak itt, hanem akár Enyeden, Déván, Besztercén, Szilágysomjon, ugyanis szerintem az emberekkel való kapcsolat, az a tény, hogy belépsz egy iskolába és mosolyognak, az a tény, hogy ha valami baj van, többek között magyar igazgatónak nem adják meg a maximális legjobb minősítést, akkor rögtön szólnak, hogy csinálj valamit, és
tudunk tenni ennek érdekében. Tehát, hogy az érdekvédelmet felmerjük vállalni, és meg kell mondanom, hogy az idén is kétszer, háromszor vittünk sikerre egy elég kellemetlen ellenünk irányuló támadás sorozatot, és ez a bizalom az, ami jó. Azt hiszem, hogy élünk a lehetőségeinkkel, hogy a kor változni fog, és új lehetőségek mutatkoznak majd meg, valószínűleg, hogy ráharapunk. Amit nagyon szeretnék, hogy támogatott legyen ez az évközi továbbképzés. Nem tudom, hogy lehet erről a minisztériumot meggyőzni, akár a miénket, akár az Oktatási Minisztériumot Magyarországon, mert az idei továbbképzéseink, kivéve ezt a pályázatot, tulajdonképpen önerőből szerveződnek, és meg kell mondanom, hogy szerveződnek. Tehát itt volt egy régi kapcsolat alapján Répás Ildikó, eljött egy új kapcsolat révén, csak a Magyar Pedagógiai Társasággal van régebbi kapcsolatunk. Két kolléga, akik az értő tanulás érdekében tanulás segítése informatikai eszközökkel, Movelex program, ami tulajdonképpen azt célozza meg, hogy sok helyen sokan kapcsolódjanak be, készüljenek különleges módszerekkel informatikai eszközöket használható órákra, és ezeket internetre tegyék fel, hogy egymás között tudjanak majd cserélni. Tehát egyfajta internet lexikonnak a bővítése. Ezzel kapcsolatosan azt is meg kell említenem, hogy a pedagógusok házával is nagyon jó a kapcsolat, úgyhogy elismerik a képzéseinket, sőt, ha mondjuk tartunk 5 továbbképzést, akkor abból egyet fordítunk románra, így módon a román kollégáknak is a mosolyt az arcukra varázsoltuk, ez az igazság, mert nagyon pozitívan értékelik azt, hogy nyitunk feléjük, hogy abból, ami nekünk jutott jó, abból szívesen adjuk át a tudást a mellettünk dolgozónak, mert végül is együtt élünk, együtt dolgozunk. ...1994-95 között, amikor én még nem voltam a házban, a ház alkalmazottja, Bíró István vezérletével, aki tulajdonképpen ennek a háznak a kitalálója, és gyakorlatilag a Pedagógus Szövetség képviseletében ő bonyolította a vásárlást is, vezette az első nagy felújítási munkálatot. Amikor is lakhatóvá tették a házat, a nagyon lelakott állapotában levő üdülőt, és 95-ben tulajdonképpen el is kezdte a közszolgálatát a Teleki Oktatási Központ. Az első nyári akadémiai tanfolyam is tulajdonképpen a házban elindult, és azóta képzéseket, táborokat tartanak a Teleki Oktatási Központban. Ezeket követve próbáltunk, most már jó magam is 1996-tól alkalmazottja lévén a háznak, próbáltunk anyagi alapokat és különböző más materiális segítséget is a ház szolgálatára beszervezni. Felújítási munkálatok egymást érték, viszont amit talán a ház történetében legfontosabbnak tartunk, az, amikor lebontottuk az akkor korhadó félben levő harmadik szintet az épületről,
és újjáépítve még egy szintet ráhúztunk rá egy évre, 1999-ben elkezdtük a mai konferenciaszán építését. És tulajdonképpen ezt nevezzük mi igazán sikertörténetnek, amikor átadásra került a már Bíró István nevét viselő konferenciatermünk, mert 1999-ben Bíró István egy tragikus autóbaleset folytán elhunyt, nem érte meg azt sem, hogy az ő munkája nyomán szerzett pénzből elkezdjük a központ nagy felújítását. A konferenciákon, továbbképzőkön résztvevőket el tudjuk szállásolni és az étkezésüket biztosítjuk. Nyilván valahol a tevékenységet is folytatni kell. Hát a legnagyobb és legfelszereltebb termünk az a Bíró István terem, ahogy már említettem, 160 főbefogadó képességgel. A támogatónkról, az IES közalapítványról elnevezett, és így közvetve IES Gyuláról elnevezett IES termünk 40 fő kapacitása van. Vas Albert, aki ugye kis hazánkban még mindig háborús bűnösnek számít, nálunk egy terem van róla elnevezve, Vas Albert terem 25 fő befogadó képességgel, és egy kis terem, tulajdonképpen termecske, gyűléstermecske, az Apáczai terem, ahol 15 fő maximum, de inkább 10 fő tud tanácskozni. A Békéscsabai Eötvös József iskola alapítvány volt az első, aki tulajdonképpen megbízott bennünk, és egy nagy összeggel hozzájárult a Teleki Oktatási Központ felújításához. Tulajdonképpen ő indította el a lavinát, egy magánalapítvány, és ennek a tulajdonképpeni támogatásnak kapcsán figyelt fel az IES közalapítvány a Telekire, és lett bizalma a tulajdonképpeni befektetésre. Hát elég nehéz lenne felsorolni, hogy tulajdonképpen hányan szervezetek és magánszemélyek hányan járultak hozzá a központ felújításához, bővítéséhez, de a legnagyobbak közül nyilván nem olyan nehéz válogatni. Az IES közalapítvány a legtöbb pénzt áldozta ebbe a központba, a Apáczai közalapítvány. Romániai Magyar Pedagógusok Szövetsége következő központja lévén nyilván a Pedagógus Szövetség céljait próbálja megvalósítani továbbképzők, táborok, rendezvények folytán. Viszont ennél tovább szeretnénk mi lépni, tágabb térben mozogni, és tulajdonképpen minden, ami a magyar kultúrát, az erdélyi, specifikus erdélyi magyar kultúrát, illetve a, tulajdonképpen a népcsoportunk itteni boldogulását szolgálja, ami mögé mi mindenképpen beszeretnénk állni. Saját cégünk működik, már a Pedagógus Szövetség saját cége működik a központban, amely biztosítja tulajdonképpen a központ létét, életét, és nekünk az a tervünk, hogy valamikor, ugye úgy is indult ennek a háznak a története, a Pedagógus Szövetség anyagi bázisát biztosítsa, de hogyha ez nem sikerül, akkor legalább olyan rendezvényeket támogasson ez a cég, amely az előbb említett célokat szolgálja. Hát az Örökzöld Nyári Akadémiánk az mindig felejthetetlen emlékeket nyújt, nem csak nekünk, hanem nyilván a hallgatóknak is, akik részt vesznek a Nyári Akadémia képzésein. Nálunk általában 6-8 képzés zajlik évente. Sokkal többet tudnánk tulajdonképpen szervezni, csak az előbb említett anyagi szorítás miatt turisztikával is kénytelenek vagyunk foglalkozni, és ez bizony a nyári kapacitásaink egy részét lefoglalja. Ezért nem tudunk több tanfolyamot vendégül látni a Nyári Akadémián. Azon kívül az évközi továbbképzések, azok még az idén Apáczai Közalapítvány támogatásának köszönhetően még folynak. Ezt szeretnénk tulajdonképpen, és szerintem sikerülni is fog a saját cégünk támogatásával tovább folytatni, ha megszűnnek, már pedig meg fognak szűnni ezek a támogatások. Ezen kívül faragó táborunk zajlik minden augusztusban. A Teleki Oktatási Központ belső tereit szinten kizárólag ezek a faragások díszítik, amelyeket a gyerekek faragtak itt létük alkalmával. Néha nagyon szürkét, néha pedig nagyon rózsaszín jövőt látok a központ előtt. Én most bizakodó vagyok, annak ellenére, hogy a Pedagógus Szövetség anyagi bázisa nem igazán szolid. A Teleki Oktatási Központ ilyen szempontból kvázi független, saját
létét tulajdonképpen tudja biztosítani. Nem túl fényesen, de tulajdonképpen kielégítően működik az infrastruktúrája, a jelenlegi bevételeit véve alapul, és én azt hiszem, hogy az idén sikerül így mondjam, nem is felújítás tulajdonképpen, hanem a komfortszint emelését megvalósítanunk két szinten, és ez az anyagi bevételeinket fogja majd emelni a következő években. Egy új iparágba tulajdonképpen szolgáltatásába vágtunk, taneszközforgalmazással foglalkozunk, egy nyíregyházi céggel kötöttünk partnerszerződést, és tulajdonképpen az ő képviseletük, a Teleki Oktatási Központ, Székelyföldi Képviselet, és az idén jobb lábbal indultunk ebben az új szolgáltatásunkban. Sikerült egy olyan megvalósítást befejeznünk a Teleki Kert néven, amely szintén egy sikertörténet ugyan, a Telekihez tartozik, de mégis valahogy mindig külön szoktuk említeni a Teleki Kertet, mert ott nem pedagógus továbbképzések zajlanak, hanem gyerektáborok túlsúlya. Egy nagyon kellemes kis üdülő tábor, 44 gyereket tudunk elszállásolni, azon kívül van egy nagyon jó felszerelt vendégszobánk. Na, ha a Teleki festői környezetben van, akkor a Teleki Kert az tündéri környezetben van, tényleg az erdő kellős közepén, és hát szinte a fák behajlanak a házakra. Kézműves táborokat szervezünk ott, illetve vendégül látjuk testvértelepüléseink gyerekeit. Hát igyekszünk minél tartalmasabb erdei iskolákat szervezni a Teleki Kertben. Jövőbeli terveink közé tartozik a Teleki Kertet egy lovas turisztikai szolgáltató központtá alakítani. Azt találtuk ki, hogy építünk egy istállót, ahol 2-3 lovaskert tartanánk, és sétalovaglást, szekerezést biztosítanánk tulajdonképpen a saját vendégeinknek, de ugyanakkor ezt üzleti szinten is megpróbáljuk majd űzni. Hát, hogy mire lennék a legbüszkébb? Talán arra, hogy megtartottuk, én úgy érzem legalábbis, hogy megtartottuk azt a vonalat, amit annak idején Bíró István kirajzolt nekünk, magának és nekünk, nagyon konzekvensen követte ezt a vonalat, és az, hogy meg tudtunk maradni, avval együtt, hogy ugye a megélhetésért folyó harcban mindenféle trükkre vagyunk kényszerítve, van ilyen vállalati ügyekben, gazdasági ügyekben, a közszolgálatiságot megtartottuk, én erre, talán erre lennék a legbüszkébb. Nem hajlottunk el. Csíkszeredai Székelyföldi Területi Oktatási Központnak adottak voltak bizonyos mértékig a feltételek, hisz már korábban 93-tól egy úgymond virtualitást követő időszakban már az országos központi iroda itt székelt a Hargita megyei Apáczai Csere János nevét viselő pedagógusok házába. Úgyhogy itt egy ilyen érdekesnek, de mindenképpen hasznosnak mondható szimbiózis alakult ki, mert feladatait tekintve és vállalásait tekintve is a két központ ugyanazokat a feladatokat próbálja ellátni. Maga a ház az a Románia minden megyében működő pedagógusok házainak az egyike, a Hargita megyei, és 93 őszétől
a Romániai Magyar Pedagógusok Szövetségének is székházat ad. Itt működik az Országos Információs Irodánk és a Székelyföldi Területi Oktatási Központ is. A struktúrájában a házat úgy képzeltük el, hogy az különböző továbbképzési tevékenységeknek megfelelően helyet tudjunk biztosítani mindenféle tevékenységnek. Így van egy egész szintet felölelő könyvtár helyiségünk, ami több mint 26 ezer kötetet, elsősorban pedagógiai témakörre, módszertani, pszichopedagógiai témakörre szakosodott. Tankönyveket is tárolunk, és ezen kívül más információhordozókat, legyenek azok a klasszikus, régi írott formájú, vagy pedig a nem hagyományos információhordozók is. A Székelyföldi Területi Oktatási Központban és a Pedagógusok Házában két felszerelt informatikai képzésekre, vagy pedig az internet használatra, tudományos célokra saját e-mail címet is tudunk biztosítani a kollégák részére. Tehát két jól felszerelt ilyen laborunk van, és ezen kívül pedig hát a könyvtár különböző szolgáltatásait, valamint a itt nálunk Csíkszeredában működtetett magiszter kiadónak is a szolgáltatásait tudjuk hasznosítani évről évre. A négy központ egy alakulásuk pillanatában egyféle munkamegosztást tud magáénak. Lévén, hogy ez a legkorábban működő központok közé tartozik, itt szinte minden területtel igyekszünk foglalkozni. Videófilmek, CD-k kölcsönzésével, netán belső használatra, sokszorosításával is, vagy pedig kérésre különböző szakbibliográfiai anyagoknak az összeállítására. Említettem már azt az együttműködést, illetve szinte egybeolvadását a tevékenységeknek helyenként, ami a Pedagógusok Háza feladatkörével is megegyezik. Így például, amíg a Pedagógus Szövetségnek nem volt kiadója, addig a Pedagógusok Háza kiadóját használtuk kiadványaink megjelentetésére, mini nyomdánkat, sokszorosító műhelyünket pedig a szóróanyagaink előállítására. A legfontosabb tevékenységünk azonban az évközi továbbképzéseknek a megszervezése, és itt is az esetek többségében a programjaink közösen szerveződnek. A legbüszkébbek mindenféle rendezvényeink közül az idén már 14. alkalommal megszervezett Bolyai Nyári Akadémiára vagyunk, hisz ez mi úgy gondoljuk, hogy egész Kárpát-medence egyik legnagyobb pedagógus fóruma, ha nem a legnagyobb, hisz itt évente közel 1000 pedagógus jelenik meg a Kárpát-medence majd minden régiójából, így Felvidékről, Anyaországból, Vajdaságból, Kárpát-Ukrajnából, Kárpátaljáról, és természetesen Erdélyből, vagy Románia más területeiről is, ahol magyar nyelvű oktatás folyik. A fontosnak tartottuk azt, hogy minél több szekcióban működtessük az akadémiát. Ahhoz, hogy a kollégák egyre mélyebben és elkötelezettebben foglalkozzanak különböző tudományterületekkel, ezért évekkel ezelőtt, 2003 őszén létrehoztuk a Pedagógus Szövetség keretében működő tudományos tanácsot. A tudományos tanács így két évente kiírja az apácai díj elnyerésére a pályázatát, általában két kategóriába, a reáltudományok, illetve természettudományok, valamint humántudományok területére. Milyen igény hívta életre annak idején a tudományos tanácsot? A gondolat az már rég megfogalmazódott volt, a tanárkollégák, a tanítók, a pedagógusok sokkal többre képesek, mint amennyit addig mi tudtunk a munkájukról, és amennyit talán ők is tudtak magukról. Nagyon sok kollégánk tudományos munkával próbálkozott, nagyon soknak könyve jelent meg, tudományos igénnyel megírt tanulmányokat közöltek, ám mégsem volt egy olyan
szervezés, egy olyan keret, amelyen belül meg tudnák mutatni önmagukat, és amely keret lehetővé tenni, hogy tovább biztassuk, sarkaljuk azokat, akik ilyen munkára képesek és alkalmasak. Nekem két könyvem volt, amivel beneveztem. Az egyik egy városismertető, a másik pedig egy kis monográfia képzőművészetélet Szatmáron. Óriási eredménynek könyveltem el, máig büszke vagyok rá. Elsősorban azért, mert felfigyeltek a munkánkra, mert nem elszigetelten, nem atomizálva végeztük a teendőinket, hanem egy közösség tulajdonává vált az az egyéni erőfeszítés, ami hát több évtizedes munka. Pedagógus pályán hosszú éveket eltöltött, életművet maguk mögött tudó pedagógusok díjazására is gondoltunk. Alternatíve így az apácaidei odaítélésének évét követő évben mindig ezüstgyopár díjat szoktunk kiosztani a megyei elnökségek javaslatára olyan pedagógusoknak, akik életüket áldozták a pedagógusi pályán. A jövőbe én azt láttam, hogy mivel a továbbképzési rendszer Romániában átalakulóban van, itt is bevezették a kreditpontok szerinti besorolását a továbbképző programoknak. Egy esélyt látnék a módszertani központok fennmaradására, működtetésére, sőt anyagi támogatására, aképpen, hogy a román oktatási rendszerben elismert, akkreditált programokkal tudjunk a kollégák rendelkezésére állni. Elnök úr, eltelt 15 év. Kik mindenkik segítették a munkájukat ez alatt a 15 év alatt? Kik a támogatóik? Talán kezdeném azzal, hogy egész létünk, működésünk egyértelműen az Oktatási Minisztérium, a Magyar Oktatási Minisztérium következetes kormányok változásától független támogatásának köszönhető. A fejlesztésben első számú köszönet az ilyes alap közalapítványt illeti. Ugyanakkor nem hagyhatunk ki az Ötvös József Békés Csabai alapítványt, ami magánalapítvány, hisz amikor a Szováltai házunkat vettük, hallhatták az igazgató visszaemlékezésében, ők voltak az elsők, akik 15 millió forinttal járultak hozzá ahhoz, hogy fejlesztést megindíthassuk. Magát a telek és a ház megvásárlását viszont az IÉS közalapítvány biztosította. A fejlesztés megindult, és aki ma megnézi csak ezt az egy létesítményünket, amelyre mindannyian büszkék vagyunk, láthatja, hogy nagy utat futottunk be. Az Eszterházy Károly Főiskola is nagy szerepet, a támogatók sorában nagy szerepet játszott, ő is segített 5 millió forinttal annak idején, hogy befejezhessük az első fejlesztést. A következő fejlesztés az szintén IÉS alapítványi támogatásból jött létre. Azon kívül az IÉS alapítvány már programjainkat támogatta főképp az apácai közalapítvány. De az új készfogás alapítványtól is kaptunk az Alutus nyomdába részesedést, tehát ott egy 23-24%-os tulajdonosi jogot adtak át nekünk a Románia Magyar Pedagógus Szövetségnek. Így tehát azt mondhatnám, hogy ezen nagy alapítványok segítségével tudtunk fejlődni. De természetes az, hogy ezek mellett az alapítványok mellett egy olyan alapítványt kell külön kiemeljek, mint a budapesti székhelyű Pro Professione alapítvány, amely számunkra a fejlesztésnek a kisebb, de sokszor nagyobb dolgait is mind megoldotta a következetesen. Mind a mai napig egyik fő támogatónk maradt. Az utóbbi, amikor megnehezedett az anyagi források begyűjtése, mert csökkentek a támogatások, igen sokat segített rajtunk a MOL, szintén jelentősen támogattak a hazai vállalkozók, így a Trázmár részvénytársaság, a Csíkszeredahelyi, a Hármopán cég, az Elektromatik kisebb Kft.
és mindenek előtt még említhetem itt az Infopress részvénytársaságot és a Székelyudvarhelyt, akik szintén sokat segítettek abban, hogy létezzünk és ebben a nehéz helyzetben átvészeljük az anyagi nehézségeket. Elnök úr, az életéből az utóbbi 15 év erre ment el, Romániai Magyar Pedagógusok Szövetségének létrehozására, éltetésére, fejlesztésére. Hogyan értékeli ezt a 15 évet? Életemnek meghatározó szakaszai voltak, így mondhatnám a brassói diák éveket, utána az egyetemi évek, amelyek talán a legnehezebbek voltak az egyetemek számára, nem a szakma szempontjából, hanem az idők illetően. 56-ban lettem elsőves, 56 őszén, és ugye nyilvánvaló, hogy 4 éves egyetemmel akkor 60-ban végeztem. Megértem közben az egyetem megszüntetését, a egyetem megszüntetését és létrehozását az új egyetemnek, amely ma se tudja számunkra biztosítani azt, amit elvárunk. Én tanárnak születtem, tanár akartam lenni, nem akármilyen tanár, nem egyetemi tanár, nem általános iskolai tanár, hanem középiskolai tanár, és a fennvaló megadta nekem ezt, hogy taníthattam, és a legnagyobb tisztség nekem az osztályfőnökség volt. Ezt nevezem a pálya csúcsának, ez volt az én pályám csúcsa. Na de hát az Alkonyán megadta a fennvaló azt számomra, hogy egy új világban, idézőjelben egy új világban részese legyek egy civil szeretnek a létrehozójaként, alapító tagjaként, a Románia Magyar Pedagógus Szövetségre gondolok nyilvánvaló, alapító tagként én is a szervezésben részt vettem, és azóta a kollégák megbíznak az elnök teendők ellátásával. Nagyon szép munka volt a szövetség irányítása, a szövetségben a szolga lenni. Középiskolás koromban tanultam meg Goethétől azt, hogy azért az élet és a szabadság, aki naponta érte, vívni kész. Ez volt az életem mottoja, ennek megfelelően éltem az életemet, élem a mai napig, nem szeretnék most már más ember lenni.